A 20. század első éveiben a nemzetközi kapcsolatokban felhalmozódtak a feszültségek. A nagyhatalmak egymással szemben katonai szövetségekbe tömörültek, így próbálták megvédeni meglévő pozícióikat, vagy érvényesíteni hatalmi törekvéseiket. Az európai nagyhatalmi rendszer két táborra szakadt, az egyik oldalon az Antant, amit Nagy-Britannia, Franciaország és Oroszország alkotott, a másik oldalon pedig Németország, az Osztrák-Magyar Monarchia és Olaszország állt. A két szövetségi rendszer között egyre feszültebbé váló viszony azért volt baljóslatú, mert kivétel nélkül minden országban eluralkodott az a nézet, hogy a céljaik elérésének egyedüli eszköze csak egy sikeresen megvívott háború lehet. Emiatt az államok egyre nagyobb hangsúlyt fektettek a hadseregfejlesztésre, a tenger és a szárazföldi fegyverkezés fokozására, ami miatt tovább erősödött a kölcsönös fenyegetettség érzése. A hírközlés és a tájékoztatás forradalma ekkora már lehetővé tette a közvélemény befolyásolását is. Így a háborús propaganda az emberek hétköznapjainak részévé vált. Az erőszakot és a háborút széles körben úgy tüntették fel, mint szükségszerű, sőt kívánatos és nemes tevékenységet, ami egy nemzet számára dicsőséget, a problémákra pedig végső megoldást kínál. Az erőszak méltatása és igazolása ráadásul megjelent az emberek világnézetét alakító eszmeáramlatokban is. Jogosnak tűnt fel a nemzeti kiteljesedést hirdető nacionalizmusban, természetesnek a civilizációs és faji felsőbbrendűséget hirdető imperializmusban, és a forradalmat váró radikális szocialista nézetekben is. Ez lehet az oka annak, amiért a két szövetségi rendszer 1914-ben kirobbant háborúját az érintett országok lakosságának egy része kitörő lelkesedéssel fogadta. A világméretűvé váló konfliktus gyújtópontja az Osztrák-Magyar Monarchia által 1908-ban annektált Bosznia volt. Ez a terület a Balkán minden jellegzetességét és feszültségét magában hordozta. Boszniában ortodox szerbek, katolikus horvátok és az iszlámot követő bosnyákok egymás mellett szigetszerű tömbökben éltek, és ez a helyzet a Balkán háborúkat követő nacionalista hangulatban etnikai vallási ellentéteket és a monarchiával kapcsolatos ellenséges érzéseket ugyanazon a helyen koncentrált. A nagyhatalmi erőfölény bizonyítására az Osztrák-Magyar Monarchia 1914. június 28-án hadgyakorlatot tartott Boszniában, amit kiegészített a hadgyakorlatot felügyelő Ferenc Ferdinánd trónörökös látogatása a tartomány fővárosába, Szarajevóba. Az erődemonstráció egyértelműen az Oroszország által támogatott Szerbiának szólt, mivel a hadgyakorlat kijelölt dátuma az 1389-es első rigómezei csata évfordulójára, a szerb függetlenség elvesztésének napjára esett. A szerb nacionalista szervezetek merénylettel válaszoltak a provokációra, amiben közvetlenül egy sikertelen bombarobbantás után a nyitott gépkocsitól néhány méterre álló Gavrilo Princip pisztolylövésekkel halálra sebezte az osztrák-magyar trónörököst és a feleségét. A merénylő szerb nacionalista szervezetekkel fenntartott kapcsolata arra sarkalta Ferenc Józsefet és környezetét, hogy közvetlenül Szerbiát mondja felelősségre a történtekért. A merénylet után összehívott tanácskozáson a hadüzenet kérdése volt a központi téma, amin a harciasságot csak egy dolog fogta vissza. A hadüzenet Oroszország miatt egyértelműen magában hordozta egy általános háború kockázatát. A helyzet kulcsa ezért a monarchiával 1879 óta katonai szövetségben lévő Németországban volt. II. Vilmos császár, bár már régóta készült egy esetleges háborúra, mégis nehéz helyzetben volt, mert tudta, a döntése visszavonhatatlan következményekkel jár. A döntését a terjeszkedést óhajtó katonai-gazdasági körök erőteljes nyomása egyértelműen befolyásolhatta, és az alapja Helmut von Moltke, a német hadsereg vezérkari főnökének tájékoztatása lehetett. Ő az európai katonai erőviszonyok elemzése során arra a következtetésre jutott, hogy egy sikeres háború megvívásának feltételei egyelőre kedveznek Németországnak, de a francia fegyverkezés és az orosz stratégiai vasútépítés üteme rövid időn belül megváltoztathatja ezt a helyzetet. Ennek az 1914-ben érvényben lévő német haditerv miatt volt jelentősége, ami szerint egy Franciaország és Oroszország elleni kétfrontos háborút úgy lehet csak sikeresen megvívni, ha időben azok nem esnek egybe. Ezt úgy lehet kivitelezni, hogy előbb egy gyors, nyugati hadjáratot kell indítani Franciaország ellen. A német hadsereg zöme Belgiumon és Észak-Franciaországon keresztül megkerüli a közös határon felépített francia erődrendszert, majd visszakanyarodva bekeríti, a svájci határra szorítja, és egyetlen hatalmas katlancsatában megsemmisíti az ellenséges haderőt. A szövetséges monarchiának ebben a háborúban az a feladata, hogy miközben kivívja a győzelmet a szerbiai fronton, feltartóztatja a lassan kibontakozó orosz támadást.
A franciák legyőzése után a nyugati fronton felszabaduló német csapatok az osztrák-magyar seregekkel együtt már kellő fölényben lesznek ahhoz, hogy keleten is győzelmet arassanak. A politikai és katonai vezetés végül kedvezőnek ítélte meg a szarajevói merénylet nyomán kialakult diplomáciai helyzetet, ráadásul olyan gyors hadjáratokkal, egy villámháborúval számolt, ami véget ér, mire a konfliktusban közvetlenül még nem érintett angolok cselekvésre szánnák el magukat. Ferenc József osztrák császár és magyar király ennek megfelelően biztató német üzenetet kapott. 1914. július 23-án a szerb kormány ultimátumot kapott, amelyre az osztrák-magyar monarchia 48 órán belül választ követelt. A szerb üzenet még a határidő lejárta előtt megérkezett, de a szuverenitás sértő osztrák-magyar követeléseket nem teljesíthette. A háborús ürügy ezzel létrejött, pár nap tétavázás után, július 28-án Ferenc József ezért hazat üzent. A háborús állapot kinyilvánítása ezután örvényszerűen terjedt szét Európában. Az európai országok, Szerbia, Oroszország, Németország, Franciaország szinte egy időben általános mozgósítást rendeltek el, és különböző indokokkal hadat üzentek egymásnak. Az első világháború helyi konfliktusként indult, ám a szövetségi rendszerek létéből következően csak hamar az Antant, illetve a központi hatalmak közötti összecsapásként folytatódott. Németország és az osztrák-magyar monarchia szomszédos államok voltak, közös határvonallal, ami egy Európát átszelő földrajzi tömböt alkotott. Később hozzájuk csatlakozott Törökország, valamint Bulgária is, így a németekkel szövetséges országok között folyamatos szárazföldi kapcsolat volt biztosítva az Antant gyűrűjében. A kibontakozó nemzetközi háborús konfliktus első sokkoló meglepetését az okozta, hogy a hadban álló országok valamennyi katonai vezetője egy gyorsan lezajló, mindent eldöntő háborúval számolt, de ez az elképzelés teljesen tévesnek bizonyult. A modern, nagy tűzerővel rendelkező fegyverek miatt a katonai stratégiában egyrészt kialakult az a meggyőződés, hogy háborúban csak is a támadás hozhat sikert, mert a védekező fél eleve lemond a kezdeményezés nyújtotta lehetőségről, ezáltal a győzelemről. Másrészt a tömeghadseregek felszerelése, ellátása és bonyolult mozgatási rendszere hatalmas költségeket igényelt, emiatt a politikusok és a katonai vezetők úgy vélték, hogy a modern idők háborújának gyorsan kell kezdődnie és gyorsan kell befejeződnie, különben beláthatatlanul drága lesz. A századfordulón egyre intenzívebbé váló fegyverkezési versenyt az ipari forradalom második szakaszának haditechnikai újításai jellemezték. A parancsnokok irányítása alá felfoghatatlanul nagy pusztító erők kerültek, aminek tervszerű alkalmazását ugyancsak elsöprőnek gondolták. A szárazföldi hadviselésben elsősorban a géppuska alkalmazása volt újdonság, de vetettek be harcigázt, lángszórót és kezdetleges tankokat is. A tengereken megjelentek a 305 mm-es kalibernél nagyobb űrméretű ágyúkkal rendelkező, erős páncélzatú vasszörnyek, a szupercsatahajók, valamint a drága, nagy és lassú hadihajókat veszélyeztető tengeralattjárók. A léghajók és a repülőgépek feltalálásával és katonai felhasználásával pedig egy teljesen új terület nyílt a jövő hadviselése számára. 1914-ben, az első háborús évben a szemben álló felek 3 kontinentális fronton és az Északi-tengeren csaptak össze. Nyugaton a franciák Elszász-Lotaringiában indított támadása hamar kudarcot vallott. A jobban felkészült német hadsereg viszont súlyos határcsaták után Belgiumon át betört Franciaországba, és szeptemberben elérte a Marne folyót, megközelítve a francia fővárost, Párizst. A német támadást azonban itt sikerült megállítani, és miután egyik félnek sem sikerült az ellenségét átkarolnia, állóháború alakult ki. Az állóháborúban a szemben álló hadseregek szöges drótvonalak és földhányások mögé ásott lövészárkokba húzódtak, amiket később még több lövészárokkal rendszerre építettek és bunkerekkel erősítettek meg. A frontvonalak mögé nehéz tüzérséget telepítettek, amik órákig, sőt napokig ontották magukból a robbanó lövedékeket. A két front közötti szakasz, az úgynevezett senki földje, a robbanásoktól holdbéli tájjá és életveszélyes zónává változott. A csatákat a megerősített állások elleni frontális támadások jelentették, amiket hosszú tüzérségi előkészítés után több hullámban indítottak el. Ezek a megújuló kölcsönös támadások teljesen sikertelenek voltak, a frontvonalak pedig a háború végéig szinte mozdulatlanok maradtak. A déli és a keleti fronton sem az előzetes német elképzelések alapján alakult a helyzet. Az orosz hadsereg a vártnál sokkal gyorsabban mozgósítva benyomult Galíciába és Kelet-Poroszországba. Poroszországban Paul von Hindenburg tábornok irányításával a németek ellentámadást indítottak,
és a Tannenbergnél és a mazuri tavaknál aratott győzelmekkel meg tudták fordítani a helyzetet, de az osztrák-magyar haderőnek egyszerre kellett a szerb és az orosz haderővel harcolnia, ami meghaladta az erejét. A monarchia a világháború első hónapjaiban a szerbiai és galíciai harcokban olyan súlyos emberveszteségeket szenvedett, a becslések szerint 800 000 katonája veszett oda, amit teljesen kiheverni soha nem tudott. A kudarcok ráadásul aláásták a sok nemzetiségű hadsereg egyébként is közepes harci morálját, ami miatt a pozíciójának megtartásához német segítségre volt szüksége. Ezt igazolta, hogy csak a 11. német hadsereggel kiegészülve és német parancsnokság alá kerülve sikerült az osztrák-magyar csapatoknak Gorlice mellett áttörniek az orosz állásokat és a monarchia határain kívülre szorítani az ellenséget. A háború elején a katonai erőviszonyok teljesen kiegyensúlyozottá váltak, aminek megváltoztatása, vagyis az állóháború mozgóvá változtatásának igénye a későbbiekben a szemben álló felek legfontosabb célja lett. A hadi állapot miatt a hátországok gazdaságának minden termelő erejét a háborúnak, illetve a hadsereg igényeinek rendelték alá, mert azt remélték, hogy az ellenségnél nagyobb támadóerő felvonultatásával a frontok egy bizonyos ponton majd áttörhetők. 1915-ben a németek Ypernél, a britek Neuve-Chapelle mellett, a franciák pedig Champagne-ban kísérleteztek a másik oldal megtörésével, sőt, Sir Winston Churchill brit haditengerészeti miniszter javaslatára egy új hadszintér megnyitásával is kísérleteztek a Gallipoli félszigeten végrehajtott partraszállással. A németek 1916-ban több hónapig tartó ádászküzdelmet indítottak a stratégiailag teljesen jelentéktelen verdöni erőd megszerzéséért, egy erődért, ami az első világháború értelmetlenségének drámai szimbóluma lett. A felőlő küzdelem helyszíne mészárszékre emlékeztetett, ezért méltán érdemelte ki a hátborzongató vérszivattyú jelzőt. Az állóháború megszüntetésének másik lehetséges módja az volt, ha a szemben álló felek különféle ígéretekkel újabb országokat vannak be a harcba a maguk oldalán. A központi hatalmakhoz Törökország, az Antanthoz a korábbi szövetségeseivel szembefordulva Olaszország csatlakozott. Az osztrák-magyar haderő egy részét ettől kezdve a megmegújuló olasz támadások is lekötötték az Alpok déli lejtőjénél, az Isonzó folyó mentén és a Doberdói fennsíkon. Olaszország hadba lépését Bulgária csatlakozása tudta ellensúlyozni, ami a két tűz közé került Szerbia vereségét jelentette. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!